Sziasztok! Ez egy olyan videó lesz, ami nyilván megosztó, és van, aki nem fog velem egyetérteni, van, aki meg igen. Saját tapasztalatomat szeretném megosztani. Az idén elég sok észrevétel volt, hogy ez a gumi vagy a másik gumi, én ezzel szeretném, én azzal szeretném a GSM-et átvenni. Saját tapasztalatom a következő. Motoroztam ezzel a gumival most egy jó bő 1000-1200 kilométert, ez a Bridgestone széria, amivel jön az 1250 GS, ezzel a gumival szerelik 50%-ban, és ezt szokta mindenki jobban preferálni. Nagyon nagy előnye, hogy csendes, aszfalton nagyon-nagyon jól tapad, száraz úton, esőben már nem. Nálam, ahogy én vezetek. Aztán ezt a motort kivittem terepre ugyanezzel a gumival. Tehát ameddig poros úton mész, teljesen jó, nyilván tök szuper, ugyanakkor, amint egy kicsit sár van, vagy kicsikét a reggeli harmat még megvan a füvön, nagyon csúszik ez a gumi. Tehát saját tapasztalatom megint, és ahogy én vezetek, nekem ez nagyon csúszik. Ugyanakkor itt van ez a másik gumi. Erre az ügyfelek általában azt szokták mondani, és igazuk is van, hogy búg ez a gumi. Valóban, tehát 50-ig, 60-ig hallod is a hangját, viszont száraz úton nagyon jól tapad, esőbe, vizes úton nagyon jól tapad, ha lemész offroadra, tehát földes úton tök jól tapad, sárba tök jól fog a gumi, nedves, füves részen szintén tök jól fog a gumi. Szóval én ezt a gumit választanám, meg ezt is ajánlanám az összes GS-re részint, hogyha nézitek, ez egy Tourer Enduro, egy terepesebb gumi sokkal jobban passzol hozzá, mint egy utcai sima. De mindenki maga tudja, meg rá szokták tenni még, amit sokszor szoktam látni, ezt a Pirelli, Scorpiont. Biztos egy tök jó gumi, egyébként valóban az, aszfalton, szárazúton az is tök jól tapad. Hasonlótságokkal bír mindez. Ennek még nagy előnye ugyanúgy ennek is, tehát ennek a két guminak, amivel a motorok jönnek, hogy tök jó a kopásállósága. Tehát hosszokat el tudtok vele menni, de mindenki maga tudja, ez a saját tapasztalatom, meg aztán kineknek, hogy melyik jön, meg hogy mit tesz a motorjához, meg az ő egyéni döntése. Legyen szép a napotok, remélem segítettem, Krisztián voltam, jövő a Lejárótóból, sziasztok!